Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések extra nézőit. Ebben az esztendőben ünnepelünk, mégpedig 70 éves az Alba Régia Tánc Együttes, 1949-ben alakult, és természetesen hitünk szerint szeretnénk megszólítani azokat, akik nagyon sokat tettek a múltban, a jelenben, és nagyon sokat fognak tenni a jövőben is azért, hogy a táncegyüttes ismert és elismert lehessen itthon, illetve Európában. Ma esti vendégem két varázslatos ifjú hölgy, Újfalusi Jacqueline Zsófia és Mácsár Lilla. Szervusztok, köszönöm, hogy itt vagytok velünk. Egy rövid bevezető gondolat: a tánc nem csak az értelemmel való gondolkodás művészete, hanem egész létünkkel való légzés és az élet művészete. Azt hiszem, hogy a népi kultúra, az autentikus, hiteles népi kultúra erről szól mindenképpen. Viszont nekünk arról kell beszélgetnünk, hogy miként kerültetek közel a néptánchoz. Mi volt az indítatás? Hát én nagyon-nagyon régóta táncolok, már óvodáskorom óta, egészen kis csoporttól kezdve, és anyukám mesélte, mikor megkérdeztem, hogy hát én miért is kezdtem el táncolni, vagy miért hoztak el ide a Malom utcába, akkor azt mondta, hogy egy királyi napok során sétáltunk a belvárosban, és hát megláttam ezeket a gyönyörű ruhákat, és mondtam neki, hogy hát anyai, mindenképpen szeretnék ilyen ruhát, és fogtak, szeptembertől elvittek, beirattak táncolni, és most már van ilyen gyönyörűséges ruhám. Nagyon jó, csodálatos történet. Jacqueline vagy Zsófia? Maradjunk a Zsófiánál. Jó, maradjunk a Zsófiánál. Hát igazából a királyi napok az rám is kiskoromtól kezdve nagyon nagy hatással volt, és már tényleg ilyen egy-másfél éves koromban én kiálltam, és azt mondtam, hogy hát én színpadi művész szeretnék lenni, tehát mindenféleképpen engem vonzott a színpad, és hát mivel Székesfehérvár és királyi napok, így a néptánc az nagyon magával ragadott az első pillanattól kezdve, és hát még óvis koromban kezdtem el én is a Malom utcába járni, még a kis tipegős csoportokba, és hát ez olyan nagy szerelem volt, hogy máig úgy néz ki, hogy kitartott, és reméljük, hogy még a jövőben is. Tehát két töpörtű kicsi lány elindult, hogy elérje a tengert a pataktól. Hát ez így is történt. Melyik volt az az első élmény, az a ember, az a mentor, aki elindított benneteket úgy ezen az úton, hogy tudtátok, hogy a végső állomás egyértelműen a nagy együttes lesz? Én a művészeti iskolában nem ide jártam a Malom utcában, mert közben mi a szüleinkkel elköltöztünk Enyingre, és az enyingi művészeti iskolában is folytattam a néptáncot, és az ottani tanárunk indított el egy olyan úton, ami visszavezetett ide a Malom utcába, és nekem Éva néni volt az a személy, akihez én ide kerültem akkor, aki így motiválta arra, hogy igen, ezt érdemes csinálni, ezt a későbbiekben is, mint hobbi, mint szakma is esetleg, és ő nagyon nagy hatással volt rám itt. Tehát az együttesben. Csak a pontos kedvelőt, Neyferné Vaséváról beszélünk. Neyferné Vaséváról beszélünk, igen. Zsófi? Hát igazából nekem az óvis korosztály után, amikor én iskolába kerültem, az a mi csoportunkban egy elég nagy fordulópont volt, de szerintem ez minden korosztályba, tehát ez a kiskor az, ami egy olyan váltás volt, ez az óvoda iskola, ahol nagyon sok mindenki elindult egy másik irányba, például valaki hangszeren kezdett el tanulni, valaki valami sportba kezdett bele, és igazából nekem is Éva néni volt az a személy, aki miatt ez egy ilyen kitartó dolog maradt, és a néptánc mellett döntöttem, mivel hogy én a Munkácsi Mihály Általános Iskolába Éva nénitől tanultam a néptáncot és az énekzenét egyaránt, és nekem is ő adott egy olyan motivációt és pozitív megerősítést, hogy a művészeti iskolába és egyszer majd a nagy együttesbe is nekem van helyem, és hogy ezt az utat érdemes nekem folytatnom. Hát ez egy pozitív megerősítésről beszéltem, valóban az. Természetesen Vaséva is volt a vendégem, aki mesélt arról a legendás időszakról, ami a Munkácsihoz kötötte, illetve még előtte a Szénatérihez, és nagyon sokan köszönnek vissza. Tehát ez azt jelenti, hogy nagyon-nagyon fontosak a mesterek. Tehát és most akkor folytassuk a mesterektől, hiszen ahogy telt múlt az idő, nyilvánvaló, hogy felcseperedtetek,
És volt egy nagyon fontos időszak, mondom én, az általános iskola és a középiskola között. Tehát amikor középiskolás lesz egy ifjú hölgy, akkor már ugye mások az elvárások egyik oldalról, és azt hiszem, hogy önmagától is mást vár valaki. Nálatok ez hogy történt? Nálam mindig is jelen volt a néptánc, egy fél pillanatra se volt kérdés az, hogy én el fogok jönni próbálni, és vagy előtte, vagy utána megoldottam a tanulást, én mindig is így gondolkoztam, és így éltem. A néptánc az jelen volt. Hát igazából én is a középiskolás évek során is nyilvánvaló, hogy ez a néptánc ez egy nagy szerelem volt, és tényleg, tehát ez nem volt kérdés nekem se a tanulás, illetve más szabadidős tevékenység, hogy ez eltántorítana a néptánctól mondjuk esetleg. Pedig nekünk voltak olyan nehézségek is, hogy a mi csoportunk, de ez egyébként Lilláéknál is jelen volt, hogy azért igencsak lemorzsolódik egy-egy korosztály, és egy vagy maximum két-három ember kerül be egy korosztályból, egy év folyamból a felnőtt együttesbe, és azért szerintem ehhez olyan személyiség is kell, és tényleg ennek a nagyon nagy néptáncszerelemnek kell lenni az életbe ahhoz, hogy mondjuk a néptáncos barátoknak az elvesztése ne tántorítson el minket attól, hogy ezt tovább folytassuk. Annál is inkább, mert hiszen eljön az a pillanat, eljött nálatok is az a pillanat, amikor a legnagyobb kihívás, hivatást kell választani. Egyetemet választottatok mindketten, ugye a Károli Gáspár Református Egyetemre jártál, és a Corvinus jelenlegi hallgatójaként is köszönthetünk téged. És nagyon sokat hallottam táncosoktól, hogy próbáltak úgy választani egyetemet és helyet, hogy adott esetben lehetőség nyíljon, nyilván nem háromszor, négyszer próbára járni, hazajárni, ha úgy tetszik, hanem de legalább egyszer-kétszer, hiszen ez már annyira összeköt benneteket a tánc és a napi élet és a közösség, a csapat, hogy ez csak így jó. Így történt valahogy? Igen, nálam egy az egyben így történt, igen. Úgyhogy én azért is Budapestre mentem, mert nem is költöztem fel, mikor iskolát választottam, hanem minden Székesfehérvárról jártam fel. Szerencsére nagyon jó a tömegközlekedés, és meg tudtuk oldani. Zsófi, nálad meg egyszerűbb volt a dolog, hiszen Corvinus, és ráadásul egy olyan szakra jársz, ami fontos, és ráadásul azért tegyük hozzá, hogy már is kötődés van valamelyest, hiszen a programszervező Kft-nél dolgozol az egyetem mellett. Így van. Gyakornokként, és ugye hát ott pedig Juhász Zsófi a főnök, aki az Alba Regia Tánc Egyesület elnöke, és a Szettevette prímása, és emellett a programszervező Kft. Még sok minden. Így van, pontosan. Vezetője. Ez nem is sorolom, mert elmegy a műsoridő. No, viszont akkor törődjünk egy kicsit azzal, hogy mi volt régről, és nézzük meg, hogy miként viseltettek a társaitok a táncos mi voltotok iránt. Általános iskolában és középiskolában, aztán később az egyetemen. Hú, én rengeteg dologról tudnék itt mesélni, voltak nagyon pozitív visszajelzéseim, voltak olyan társaim, barátaim, akik rettenetesen büszkék rám, és a mai napig sírva néznek végig egy előadást, hogy Jézusom, ott a barátnőm, ő is táncol, és nagyon-nagyon büszkék rám, és voltak bizony olyanok is, akik viszont irigykedve nézték, hogy Jézusom, ő már megint megy valahova, csak azt látták, hogy nem vagyok ott órákon, és negatív dolog is jött vissza, de szerencsére ez a pozitív mindig több volt, és ebből tudott építkezni az ember, és kitartotta. Zsófi, nálad itthon? Hát igazából az általános iskola és az egyetem az egyértelműen a pozitív visszajelzésekről, és tényleg az osztálytársak, barátok pozitív támogatásáról szólt, és szerintem az is nagyon fontos, hogy a család is egy az egyben mellettem állt, és a mai napig mellettem is áll. Azonban hát a középiskola, ugye azt említettük, hogy egy nagy vízválasztó mindenféle szempontból, és bizony ott volt olyan negatív élmény, ami hát nagyon mélyen érintett, és nagyon rossz volt azzal kapcsolatban, hogy ugyanúgy, ahogy Lilla is említette, ez az irigykedés, és ő miért mehet, én miért nem mehetek, és társai. És igen, van, aki nem tudta elfogadni azt, hogy ez nekem ennyire összejött, és ennyire
nagy szerencsém volt, és barátként sem tudott ennek örülni, de szerencsére pont a tánc volt az, ami ezen a negatív élményen átlendített, és egy ugyanolyan húzóerő és kapaszkodó volt az életemben, amire tudtam támaszkodni egy lelkileg megélt nehéz időszakban is. Egy valamiben bizonyos vagyok, hogy ehhez a tevékenységhez, most mindegy, minek nevezzük, rendkívül kitartás kell, kell hozzá tehetség, szorgalom. Az, hogy valaki tudjon illeszkedni a közösséghez, a csapathoz, csoporthoz, hogy, és hogy akkor kezdjük sorban. Melyik a legfontosabb tulajdonság, ami egy táncost jellemez? Egy jó néptáncost jellemez. Szerintem a kitartás mindenképpen. Hát az elszántság, maga a kitartás az tényleg szerintem egy elengedhetetlen elem, mert rettenetesen sok gyakorlással bármit el lehet érni, tehát mondjuk egy sokkal motiváltabb és kitartóbb, de esetleg abba a táncba egy kevésbé ügyes táncos is tud egy olyan szintet hozni, hogyha a kitartás és a motiváltság mellette van, amivel ugyanolyan jó, hanem jobb táncossá válhat, mint az, akinek mondjuk egy picit több tehetsége van hozzá. Tehát kéretik minden egyes pillanatot a próba folyamatban komolyan venni? Igen. Az elejétől a színpad végén, a tánc után a meghajlásig. Mennyit változott a tánc, mióta elkezdtetek táncolni? Hiszen azért itt már tetten érhető. Ugye akkoriban volt önmaga a tánc, ma már sokkal inkább a modernitás okán is történeteket meséltek el. Ugye itt volt a Robi fantasztikus mozdulatlan legendákja, azt hiszem, hogy azt nem kell citálnunk, hogy az bizonyos értelemben mekkora átterést jelentett. Bár én azt mondtam, és erről már beszéltünk itt, hogy a botosféle hipotézisek is már hasonlított valamelyest arra a modern stílusra, ami ma megjelent. Melyik volt számotokra a kedves? Vagy adott esetben mindkettő nyilván? Tehát ez a modern felfogás, vagy az a régi, hagyományos, amikor kiállt valaki és táncolt és ropta? Igazából szerintem mind a kettőnek megvan a maga szépsége, és teljesen másféleképpen. Nekem például a mozdulatlan legendák nagyon sok minden miatt nőtt a szívemhez. Először is ez volt az első olyan táncom, és tehát színházi előadásom igazából, vagy bármilyen kis műsorom, amit már a felnőtt együttes tagjaként vihettem véghez, és lehettem részese, mint táncos, és tehát ott voltak, ugye különböző tételekre volt bontva maga az előadás, és hogyha megnézzük, akkor ott a hagyományos, tehát ez a tényleg ez a hagyományőrző kiáll és eltáncolja rész is jelen volt, míg a modernitásokat is fel lehetett fedezni, illetve hát azért egy rettentő jó történelmi háttérrel is rendelkezett az egész, és egy olyan történetet mesélt el és örökített meg szerintem, amit minden fehérvárinak látnia kell, hogy melyik korszakhoz, melyik tánc és melyik szobrok és a városban milyen momentumok zajlottak. Szerintem ez egy nagyon emlékezetes műsor volt, és mondhatom azt szerintem, hogy nem csak táncosként, hanem nézőként is, mert olyan pozitív visszajelzéseket kaptunk, és teltházas előadásokat, hogy szerintem az egy ilyen sírósan megható élmény volt például nekem személy szerint az utolsó évadzáró előadás, úgyhogy... Igen, Robinak mondtam is, hogy lám, akár ez példa is, hogy ezért érdemes nyitott szemmel járni Fehérváron, már megnézni a szobrokat, megnézni azokat, amelyeket adott esetben elmegyünk mellette. Van itt egy nagyon érdekes szövegrészlet, ez pontos leszek. Speciális viszonyrendszer jelenik meg a magyar néptáncban, ezt teljesen egészében ugye eddig is tudtuk, viszont erről kérdeznélek benneteket. Mindig a férfi vezet, a táncbéli női és férfi szerep kiegészíti egymást, ebben is bizonyos vagyok. A férfi irányít, a nőnek meg szépen kell kéz alá mennie, amire egy férfi nem lenne képes. Mindkét szerep fontos és bonyolult technikai kihívást jelent. Ezt egy nagyon neves néptáncpedagógus írta le, és kérdeznélek benneteket, hogy ez valóban így van? Tehát ennyire a férfi a vezető szerep? Ugyanis én nem ezt látom, kívülállóként.
Hát szerintem ez mindenkinek a személyiségétől függ, mert a magyar néptáncban igen, a férfi irányít, övé a vezető szerep, viszont vannak olyan táncok, ahol a nő is meg tud mutatkozni, hogy igenis, én is el tudom úgy táncolni, és szerintem ez mindenkinek a személyiségétől függ, hogy melyik tánc áll neki jobban, ahol a férfi irányít jobban, vagy az, ahol egy picit jobban meg tud ő is, mint nő mutatkozni. Az én kedves Nyisztor Ilonám azt mondja erre, hogy a csángok azért tudnak jól táncolni, mert az élet minden területén megegyezik a véleményük, és barátság van köztük. Ez igaz egyébként a mai világra, például a Székesfehérvári Albarégia Tánc Együttesre is? Szerintem mindenképpen. Nagyon jó barátok vagyunk már az együttesben, mindenki jóban van mindenkivel, és könnyű összecsiszolódni egy táncba. Nem lehet észrevenni, hogy valami zökkenés lenne. Akkor megérkeztünk az utakhoz, a fesztiválokhoz. Azt hiszem, hogy egészen kivételes helyzetben van a táncos is, mert egyrészt az Albarégia Tánc Együttes már bizonyított számtalanszor külföldön, tehát nem kell könyörögni egy-egy invitálásért, ezért nagyon sokat utaztatok. Mi a különleges egy külföldi útban, egy külföldi fesztiválban? Hát szerintem a közösségi összetartás az, hogy például most tavaly ősszel lehetőségünk nyílt arra, hogy ugye Mexikóba is megmutassuk magunkat. Szerintem ez a kinnel töltött több mint 2 hét, ez arra volt talán a legjobb, hogy nyilván megismertük a kultúrát, nagyon sok gyönyörű helyen jártunk, és megmutathattuk magunkat megint úgymond a világnak. Viszont szerintem ez egy olyan közösségkovácsoló kis túra volt számunkra, hogy tényleg huzamosabb ideig is látszódik az, hogy mennyire családias a környezet, és hogy egy ilyen hosszú idő alatt is nem volt olyan konfliktus, ami mondjuk felmerült volna az együttesbe a táncosok között. Mindenki el volt együtt közösségi programokkal, és tehát mindenkiben szerintem egy hatalmas élményként maradt meg, de erről Lilla is szerintem tud az ő véleményében nyilatkozni. Szerintem azért is jöttük ilyen jól ezen a hosszú úton, mert már ismerjük egymást annyira, hogy mikor tudjuk azt, hogy na most ennek a személynek egy picit egyedül kell lenni, és akkor tudjuk azt, hogy egy picit háttérbe kell vonulnunk, pihen egy fél órát egyedül, és akkor ugyanúgy jól tudja érezni magát köztünk újra. Nemzetközi Néptáncfesztivál, ezt is elmondtam már számtalanszor, én azon szerencsések között vagyok, akik az elsőn is ott voltak, ahol csak 3 csapat volt, és folyamatosan figyeltük a fejlődést, és azt gondolom, hogy ez méltán lehettek büszkék, illetve mindenki, akinek bármilyen szerepe van a Nemzetközi Néptáncfesztiválon, idestova most már nem sokára 1/4. Mit jelent számotokra a Nemzetközi Néptáncfesztivál? Ez a változó világ egyik gyönyörű égköve, mondom én, hiszen itt már nem csak egy színpad van, hanem sok minden más is. Hát több mindent is jelent számomra ez a fesztivál. Ez az egyik fix pont a nyáron, ami mindig itt van. És egy jó buli igazából, amiért megdolgoztunk egész évben, és jól tudjuk érezni magunkat, viszont a munkánknak, a kemény munkának az eredményét azért be tudjuk mutatni a színpadon, és viszont bent a táncházban a többi csoportnak a kultúráját is meg tudjuk ismerni, úgyhogy közben jól érezzük magunkat. Igen. Hát így van, illetve ez a Királyi Napok Nemzetközi Néptáncfesztivál, és maga az egész rendezvény, aminek igazából a Néptáncfesztivál egy kis külön fesztivál részét, kis külön cikkét mutatja be. Ez azért is fontos számomra, mert attól függetlenül, hogy én ezt kiskoromtól kezdve még csak szemlélőként, utána táncosként, és a tavalyi évben pedig már táncosként és szervezőként egyaránt tudtam végigvinni ezt a fesztivált. Nagyon jó volt belülről szemlélni úgy, hogy mégis
szervezőként és résztvevőként, tehát jó táncosként is valamelyest résztvevő az ember, de ugye, mint beszéltünk már róla, hogy rendezvényszervező gyakornokként is részt vehettem ezen a fesztiválon, és szerintem egyébként a Néptáncfesztivál volt az, ami engem a rendezvényszervezés útján egy picit elindított, és motivált abba, hogy tényleg Corvinus és ez a szak, és hogy ez a duális képzéses lehetőség adódott, ez egy nagy könnyebbség volt. Remek gondolat volt, és méltán reprezentálja a királyi napokat a Néptáncfesztivál, teszem hozzá, és nagyon jó, ha valaki minden rezdülését figyeli, hogy már nem csak a színpad, ugye a színpad reprezentálja egyébként a néptáncot, erre szükség van, de ahogy mondják, a táncháznak kell ezt megtermékenyítenie. És hát most megérkeztünk a 70 éves évfordulóról, a Táncvilágnapján egy fantasztikus, egy minden évben csodálatos, ha van a Táncvilágnapján a Vörösmarty Színházban egy szuper gála. Milyen lesz az idén, mit gondoltok? Szerintem nagyon izgalmas és színes lesz, mivel ugye több régi táncost is felkértek ennek a gálának a bemutatásához, és remekül fogja szemléltetni az elmúlt 70 évet ez a gála, és izgalmas lesz mindenképpen. Hát szerintem is mindenféleképpen egy rendhagyó Táncvilágnapi gála műsorról beszélhetünk, mivel most nem egyetlen évnek, vagy az elmúlt egy-két évnek a munkáját, hanem tényleg az elmúlt 70 évből jócskán kiragadtunk koreográfiákat, amiket szerintem nagyon nagy élmény táncosként is az, hogy mondjuk egy régi koreográfiát úgy újítunk meg, hogy ebbe már mi is résztvevőként veszünk részt, tehát mi a mostani próbafolyamatokban már ugyanúgy a régi táncokban is részt veszünk, nem csak az elmúlt pár évnek a koreográfiáiba, és ez szerintem egy nagy élmény, hogy egy kicsit ugye, mint ahogy beszéltünk róla, hogy a mostani koreográfiák, illetve hogy a régi, úgymond hagyományosabbnak mondható koreográfiákat, milyen érzéssel tölt el minket, hogyha az egyiket táncoljuk, vagy pedig a másikat. És szerintem ezt nagyon jó megismernünk. Biztos, hogy jó, mondom én, és köszönöm szépen, hogy megtiszteltetek. Ott leszünk természetesen minden pillanatban, hiszen ez nem csak a tánckedvelőknek, hanem minden székesfehérvárinak fontos. Hiszen a miénk, ez a város miénk, az Alba Régia Tánc Együttes, és valamelyes természetesen ti is a miénk vagytok. És köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen a lehetőséget. És kedves nézőink, önöknek is köszönöm a figyelmet. Természetesen folytatódik a fehérvári beszélgetések. Extra további táncosokat várhatunk ide a stúdióba. Köszönöm figyelmüket, minden jót mindnyájuknak. Viszontlátásra!